Szervusz, köszöntöm a kedves nézőket. Tehát abból a szempontból, hogy a Nemzetközi Jégkorong Szövetségnél nagyon sokat nyom alatba a világranglistás helyezés. Nem mindegy, hogy harmadik vagy negyedik helyen játszunk, hanem majd később egy olimpiai selejtező, lesz majd egy világbajnoki csoportbeosztás, stb. Egyébként egy esztendővel ezelőtt Ljubljanában a nyitó mérkőzésünket játszottuk a japánok ellen. Akkor még kicsit botorkáltak az ázsiaiak a jégen. 5-1-re sikerült is ezáltal győzni. Most ugye ez az utolsó mérkőzés, itt botorkálásról már szó sem lesz. Sőt, én félek tőle, hogy sebességben kicsit majd fölöttünk is állnak. Pillanatra lehetett látni, hogy Rajna fog kezdeni a magyar kapuban, és a volt NHL-es Fukufuji a túloldalon. A kapus kérdés megint érdekes színfolt a magyar válogatott érdekében, hisz az előzetesen megadott összeállításban még Szuper Levente neve volt az első helyen. Ugye a hírek arról szóltak, hogy Csernomás szövetségi kapitány szabad kezet adott Szupernek, hogy véde ma este avagy sem. Végül Rajna a magyar kapuban. Piros mezben természetesen a magyar válogatott, fehérben pedig japán nemzeti együttese. Nagynak volt kicsit sikos a jégkezdésként. Japánok fokozatosan egyre jobb játékot nyújtanak. Igaz, hogy nehéz volt a sorsolásuk, mert az első két meccsük pont a feljutó kazak és az olaszsal szemben egy 2-5 és egy 1-4. Koreát egy gólgazdag meccsen 6-5-re verték, a briteket 4-1-re. Yamashita akadt fenn saját kék vonalán. Így aztán most mi próbálkozhatunk. Ladányi. Elmaradt a korong átvétele. Tokai Sofronhoz teszi. Bartal is léphet ki. El is lövi viszonylag lehetetlen helyzetből. Fukufujinak nem kellett hozzányúlni. Fukufujit egyébként a Los Angeles 2004-ben a 8. körben draftolta, és van is 4 NHL meccs a háta mögött a Los Angeles színeiben. Szerintem az csak egy PR akció volt, ha emlékszel, abban az időben több NHL-es csapat is kint portyázott mondjuk Tokióban, és na, folytatom majd. Most mi portyázunk a japán kapu felé. Kovács nem fért a koronghoz, de még meg lehet. Hári botlott el, Kovács megint. Két nagyot fogott most a japán hálóőr. Vas János forgolódik, majd teszi hátra. Kovács megpróbál az alapvonalról visszajönni. Jók a váltások ott a palánk tövében, csak a lövőhelyzetet kéne kialakítanunk. Finoman betett korong volt, Kovács próbálta zavarni Fukufujit, Hári teszi vissza, ez már nem jó. Huszonkét meccsből 8 magyar győzelem, 14 japán, 65-91 a gólkülönbség. Te is mondtad, utolsó meccs ez a 7-0 volt. Meg volt az az 5-1, amiről szintén szót ejtettünk. Gőz megy a korongért. Rajna segít neki. Felvágódik a korong. Lesz is belőle buli. Rajna ilyen távol-keleti szakértővé avanzsál, hogy a Korea elleni meccset kapta meg ő, meg most ezt. A japán csapatból egyébként a 21-es számú Kujira érdemes majd figyelni. Ő 4 meccsen 2 gól és 4 assziszt formájában 6 pontot gyűjtögetett már össze. Az első soruk egyéb iránt, amiben Kuji is van a legveszélyesebb, Kawa és Tanaka Go abban a sorban a társa. Tanakából ugyanis 2 van. Annyit elárulhatok, hogy Aaron Keller lett a torna legjobb hátvédje, és a csapaton belüli MVP pedig Tanaka Go. Nálunk Hári János kapja majd ezt a külön díjat. Az All-Star szavazás, hát azt majd a második vagy harmadik harmadban tudjuk megmondani az All-Star csapatot. Az említett Aaron Keller egyébként kanadai származású, de már a 11. idényét tudta le Japánban, és mind a 11-et az Oji csapatában játszotta le, és majdnem kapunk egy gólt. Szerencsére a gólvonal párhuzamosan elgurult a korong keresztbe a magyar kapu előtt. Itt 3 lövés volt gyors egymás utánban, a végén szerencsével mellé ment.
Magosi próbál a koronkhoz férni, így még jó lehet. Nagy. Magosi. Megint nagy, pedig Gergő a kettő közül. Jó, ő szerzi vissza. Most lesz egy kiállítás a japánoktól. Emberelőnybe került át a magyar csapat. Akkor, amikor 16 perc és 34 másodperc van még hátra az első harmadból, idő tehát van bőven. Négy meccsen négy emberelőnyös gólt lőttünk eddig. Vezetjük is ilyen irányban a statisztikát. Itt volt az első 25%-kal. Lövés, meg második, és utána nem tudom, lesz-e felső kamera lesz. Elment Rajna lábai között a korong, de szerencsére a sarok mellett is. Szóval 16 alkalomból négyszer voltunk eredményesek emberelőnyben, ez 25%. Ezzel a legjobbak vagyunk a csoportban. És megadhatjuk az alaphangot egy esetleges góllal. Most már mondtad, hogy hagyományosan Vas Márton és négy csatár áll fel, úgyhogy Mihály húzódik hátra, most van nála a korong. Vas. Ladányi készíti le szűken. Sofról lövése eltörte egy japán botját. Úgyhogy három és felem védekeznek. Tanaka Go, akit már említettünk, ő maradt most bot nélkül. Próbálott cirkálni, megint be a sűrűbe a pass. Sofron ismétlés, benn van! Átüt valahogy Fukufujin, megvan Magyarország vezető gólja. 1-0 ide. Azt láttam, hogy a második... Azt is kihasználtuk, hogy a japán játékosnál nem volt bot. Tehát oda sikerült bejátszanunk a védő négyszögbe, Sofri ellövi első gólja a tornán. És utána a második lövés meg éppen, hogy átbudjan a két mamut között. Itt még szerencsénk volt azért is, mert a japán játékos nem engedte a korongot, magas bottal levette. Nézzék csak meg itt! Ha nem baseballozni vissza, a japánok jók baseballban. Most ez a kárvallottjai lettek ennek. Átván szorog a korong először Fukufuji lábai között, majd a gólvonalon. Ugye a stúdióban is értékelték Sofron teljesítményét, hogy még nincs gólja eddig a világbajnokság során. Előbb most legalább van. A brit meccs előtt kellett volna mondani, hogy még nem kezdődött el a VB, de még nincs gólja. De itt többszöri szerencse volt. Bottörés. Visszajátsza elénk. Kezdődött az ember előnnyel. Ja, kezdjük akkor azzal. És utána, hogy visszabészbolozták nekünk, visszarakta tulajdonképpen a házba, kapu előtti zónába. Vas lövése. Hári veszi át. Ó, Sasaki majdnem besegített nekünk, is ilyen most ő tette el a korongot Fukufuji lábai között, és van ott egy japán, mégpedig Suzuki, aki ugye nem a miénk, hiába Suzuki. Ő erőlködött ott még a magyarokkal. Pedig van ott egy hatalmas esztergom felirat is az egyik szektorban. Először pedig Suzuki az, aki rálöki ott a Vasra a magyar csatárt. Kovácsot. És utána nem elégedett meg ezzel, hogyha végig tovább ment volna a felvétel, akkor még megpróbált neki egy-két bal egyenest is bevinni. Jól indul tehát, 1-0 egy emberelőnyös góllal, amivel Sofron is áteszett a góllövés tűzkeresztségén. Vas Mártonnak írja be egy asszisztot, 6. pontja 1+5. Vas Márton igencsak jól termel onnan a védelemből. A legpont erősebb magyar ezáltal. Benk. Ez a poszt, ez neki nagyon fekszik, mert támadhat is, védekezhet is. Újabb tilos felszabadítás. Japán kicsit bent ragadt az öltözőben. Hát plusz még ez a gól. 7-1 a kapura lövés ide. Szerintem 7-2 egyébként, mert ott ugye Rajnának a köténél előtte két hárítani valója. Való volt. Most összevonták. Szélig füleli le a korongot.
No, a japánok most kimozdulnak saját harmadukból. Haga finoman beemeli, megy érte Ueno. Nagy Gergő. Szépen elvitte két japán között, magas lövését fogja Fukufuchi. Aztán a magas lövés után, ugye a kapus elkapta, még azért bekorcsázott a hálóra elé, hogy érezze a nyomást. Valószínűsített, hogy küzdősportokkal melegítettek be a japánok a mérkőzés előtt, mert nagyon harciasok ott a kapus védelmében. Hát mindegy, hogy milyen csapatról van szó, a kapus védelme az szent dolog. Igen, csak ezt az eszmét nem minden csapat teszi magáévá. Bartal is jól lopott korongot a kapu mögött, mit több most a kék vonalon, de másodszor sem sikerül neki érdemben megjátszani. Kuji, ő az a japán, aki a legponterősebb a csapatból, megint nála van, ördöngős kis fickó, milyen jól kever. Szerencsére a lövés pillanatában még toltak rajta egyet. Sofron, Bartal is mellette, Sofron kicsit Bartal is háta mögé adta, de a center visszanyúlva még megszállt. A játszása rövid időn belül harmadszor sem sikerült neki. Kawashima ad ki taktikai utasításokat a többieknek, majd jobbra teszi a korongot, újra nála van. Vas János. Szerencsére japán nem tudja egy húzamban sokáig birtokolni a korongot. Megint jó a letámadásunk, Hári. Hát a letát az része volt, hogy kétszer gyorsan nem tilosra ütötték el. Nem tudnak építkezni nagyon a vendégek. Kovács. Őt odaszorítják. Hári megpróbálja kikaparni a korongot. Sikerül is neki? Ügyesen csinálta. Most viszont megdolgoztatja Szirányit. Megint levegőből hozták el. Nem tekintettel arra, hogy tényleg egy baseball nagycsatoromra, tudom róluk, hogy nagyon sokat játszanak, és az emelt korongokat is nagyon jól meg tudják játszani. Vas János. Ő inkább a jégen terelgeti, de jól. Elakad. Posgai visszaszerzi. Mihály. Ott van mellette Hári. Mihály egyelőre fedezi jól, kicsit jobb belsővel maga elé pofozza. Hári elcsorog a kapu mellett, de még megjátszható. Posgai lépne be, de kiteszik előle. Hashimoto volt az, aki először eszmélt. Nagyon jó felfogásban, nagyon agresszíven kezdünk. Góra váltottuk, inkább nálunk van a korong. Ez meg egy kapuvas volt. Bizony, ott a bal tövét találta el. Bank. Lerombolta volna egy kicsit a kedély állapotunkat, de szerencsére a vas kifejelte. Ueno teszi előre. De már jön vissza a korong. Haga dobja támadásba a bal oldalt. Szélig keresztez. Kezdik magukat összeszedni a japánok. Ilyen keleties szívósággal próbálnak valahogy beleérkezni a meccsbe. Például Kuji fölé vágja. Magosi. Szélinek volt eladott korong, meg még el is esett. Nézze a botját, hogy nem lazult-e ki a toll ütőjében. Nagy Gergő. Elmegy a korong a kapu mögött, de ott jön Horváth a túloldalon. A két nagy, Krisztián elengedte Gergőnek. Ez viszont így kijön most a harmadból. Gőz teszi azon mód keresztbe, Ladányi indul középtájékon. Most mehet a korongért. De jön Hashimoto is. Ladányi azonban eladja. De visszaszerzi és lövi is azon mód. Fukufuchi védi. Ez is visszaszerzett. Most Sofron.
váratlan megoldást akart eszközölni, hogy megjátsza Ladányit. Horvát, Fukufuji, kicsorog Gőz mellett, kicsit beljebb húzódott a bek. Belecsapott a japán, egyet azért jött ki a harmadból, nem tudta Gőzben tartani. Kellernél a korong. Megint a volt kanadai, Horvát. Sofron, Kovács jön középen, Sofron lövését Keller blokkolja. Most van Kovácsnál. Jó a váltás, Vas János. Nem csorgott át, pedig itt a bal összekötő helyén jött volna Sile. Szirányi. Vas János. Finoman odatolja az előretörő Szirányihoz. Végül Janadori hozta el. Haga. Bueno tovább, de röviden. Vas János lövése zárja ezt az akciót. Fukufuji fogta. Ő Ueno. Ez lesz a kapuvas, ha jól sejtem. Láb, elmegy a láb között, így itt Rajna későn vette észre. Ugye alapvető, hogy a átvédő próbáljon meg zárt lábbal védekezni, hogy ezeket a kötényeket ne tudják kihasználni. Valami technikai hiba van, lehet, mit akarnak megnézni? Lehet, hogy az előző kapuvasat, vagy valami más. Ezért kár volt eddig megállt parancsolni a mérkőzéstek, így is később indult. Most meg elhagyott valamit. Nem is volt kétséges. Közben kilóg a zsebe. Nézd meg, minden. Láttad, minden. No, tehát most már hivatalosan is 1-0 a mérkőzés állása. Magyarország javára Sofron góljával. Jó alaposan kielemezték kockáról kockára a felvételt. Szikorcsin. Tokai megy érte. Benk segít neki. Ez így bizony tilos felszabadítás lett. Tehát a magyar kapu előtt jöhet majd a buli. Szikorcsin megnyeri ezt a párviadalt, és utána pedig övé a korong is. Tokai. Benk, nagyon jól használta ki fizikumát. Mihály. Most a gyors kis Tanaka Go elhozta előle. Yamada. Rossz helyre adja, nekünk jó. Így viszont les lenne, hisz Mihály még bent volt a harmadban. De ilyenkor a vonalbírók hangjelzést itt adnak, nem csak a késleltetettet mutatják. És ha arra a hangjelzésre nem jössz ki, és úgy támadod le, akkor szándékos lesz, és átviszik a te oldaladra. Nagy Krisztián. Megpróbált kilépni, de ott volt Yamada, mint őrszem. Osawa. Osawa tett egy tiszteletkört. Takahashi. Jó a váltás Osawával, úgy de ott hagytuk. Meg jó, hogy nem tudta ellőni egyből, ez gólveszély volt. Egy az egyben ott maradt a japán csatár Rajnával. Életjeleket mutat Japán. De csak Rajna mellén kopogtatnak. Jó, magasan jött, nem is térdelt le a magyar hálóőr. Szátó cirkált ott a képen. Itt a középreadás. Ez is láb között ment egyébként. Szélig lábok között passzolták be. Takahashi azonban szerencsére nem tudta kihasználni
az Oszava által tálcán kínált korongot. Ladányi. Horvát tovább egyel. Sofron. Nem volt pontos, így aztán Bartal is nem is tudta átvenni. Kész passz. Ueno kedvenc témája a rendezőnek. Több egyszerre látjuk. Nagy kérdés, hogy a kapitány marad-e a VB után. Az is nagy kérdés, hogy óvatlanul felmerül az emberben, hogy a VB előtt, ha több ideje van kapitánynak és csapatnak együttműködni, akkor mi lett volna. Kérdés, hogy mennyi hiányzott már, ami a befektetett munkát illeti. Hári. A fiatalok beépítése ilyen formán most ez jól működik, úgy tűnik. És ő végre megtalálta Vasmárton helyét. Volt már, aki előtte is védőt játszatott vele. Ez mindig az adott évtől függ. Úgy kezdte ő, aztán előre tolták, mint annak idején Farkas Caját. Kukufuji teszi oldalra. Hogy el kellett kezdeni egy új utat. Hat perc és három másodperc az első játékrészből hátralévő idő. És ami jó hír ugye, hogy vezetünk. Kukufuji véd egyet. Megvan a korong, Tokai bent tartja, Benk. Benk és Mihály sem tudta most már birtokba venni. Szóval jönnek a japánok, többet magukkal. Benk nagyon jókor ért vissza, és egy finom fonákkal odébb tette. Ez viszont itt tilos felszabadítás, még meg kellett volna tenni, vagy másfél métert. Itt nem a vonalig. Időhúzás szándékával lőttük el, hanem indítani szerettünk volna. Csak hosszú lett. Egyébként dugig megtelt a csarnok. Senki nem maradt otthon azért, mert idézőjelesen csak a harmadik helyért játszik a magyar válogatott. Amit ez a 22 fickó megint erőn felül művel itt a paplászló sportaréna jegén, az tényleg süvegelendő. Mihálynál a korong és lövi is. Lejön Kukufujiról, mikor bent ismétlése is. Megint a kötényt kerestük. Végül Nagy Krisztián löketét teszi oldalra a japán kapus. Rövid időn belül háromszor kellett védenie Kukufujinak. Ő is egy kellemes meglepetés. Nagy. Mihálynak meg nem sok hiányzott, hogy sorozatban a harmadik meccsén is betaláljon. Nagy Gergő a bulinál, Magosi. Megpróbálta átlőni a sűrűn. Aztán Nagy Krisztián még rendet vág a japánok erdejében, ott a kapu előtt. Valóban olyan 15-3 a kapura lövés ide. Ez már azért jól néz ki. 15 lövés szűk negyed óra alatt. Tetszik is a játék itt mindenkinek. Azért jön ám japán támadás, most például Mizuchi ott a bal oldalon. Vas. Szélig. Nagy próbálta meg átvenni. Szélig indítása. Jó nyújt bele Nagy Gergő. Ez pedig így tilos felszabadítás, tehát a japán kapu előtt bulizunk. Itt van Magosi. Ennek a kazak meccsen ellőtték a vádliát, de szerencsére kimasszírozták belőle. Horváth, megvan a buli után a korong. Lehet, hogy csak átmenetileg. Sofron próbálta még meg. Suzuki. Ladányi. Bartal is azonra jobbra teszi Sofronhoz. Bartal is követi középen az akciót. Horváth. Kukufuji. Megtehette volna azt a szívességet, hogy Ladányi elé tenyereli.
Azt hittem, hogy az, hogy mellé nyúl. Például az is jó lett volna. De hát nem menjünk ennyire direktbe. Rajna! Ez most kifejezetten gyors, jó akció volt a japánoktól. Ueno már a saját tér felén van, pedig ő lőtte el a korongot. A Ladányi blokkolt. Kovács el tudta még tolni Hashimoto mellett, de a korong utolérése már lehetetlen volt. A japán is szusszan egyet, saját kapuja mögül indítja az akciót. Kuji. Nagyon veszélyes Kuji, minden szögből képes jó lövésre. Haga. Az hozzá kellett érni, Schille talán hozzáérte ez a erősen előtt pakhoz. Ott repült be Kuji, pedig a másik oldalon veszélyes lett volna, hogyha összejön a találkozója a koronggal. Yanadori tovább, Hagával játszanak össze. Most elindul Yanadori. A másik oldalt választja, Oszavát. Főleg azon az oldalon mennek a japán támadások, itt pad előtt nem nagyon korcsolyázgatnak. Azt már bejárták jól azt az ösvényt, úgy tűnik, ott szeretnek lopakodni. Megvettek az összes lövésük onnan van. Nem tudom, lesznek ilyen raktapaszok a szünetben. Kiállítást még tőlünk. Hozzá tőlünk. Egy japán próbál felemelkedni a jégről, Oszava. Most sikerült neki. Mihály Árpit. Önök a bírót látják. Küldik ki. Mihálynak van természetesen hozzáfűzni valója. Ő a kemény, de megengedett testjáték kategóriájába sorolta mindezt. Hát, ha nem feküdt volna el úgy a japán, akkor nem kiállítás. Oszava túlságosan alacsonyra nőtt, így aztán a feje veszélyben volt a szituációnál. Ez hatotta meg a bírót. Keller a koronggal. 1 perc 45 másodpercig vagyunk ember hátrányban. Kuji. Szépen állnak fel, szó mi szó. Keller van itt hátul a kék vonalon, Kuji most adja neki. Belövi a sűrűbe, Magosi még beleért. Kuji tovább. Ez is a bokája volt. Blokknak beírhatjuk jó szándékkal. Keller lelövi az alapvonalon túlra. Szélig mutatja, ő nem bántotta a japánt, nem tudja, hogy miért fetreng ott Kawai. Kuji. Kawai nem vette észre szerencsére a lecsorgó pakkot. Megint egy az egybe maradhatott volna ott Rajnával, miként már erre volt példa egy másik japán csatár esetében. Kawai az egyik legeredményesebb japán játékos. Két gólja, egy asszisztja van. Jó lenne ezen a harmadon most már esemény nélkül túl lenni, azaz nem gólt kapni. Schille próbál felszabadítani, jól oldotta meg, féken tartotta a japánt, közben ki tudtuk ütni a korongot. Már fél perc sincs az ember hátrányunkból. Haga, megint bal oldalon a japán akció. A harmad előtt lesz a buli, azt mutatják a bírók, és ez jó nekünk. 15 másodperc még. A kiállításból 43 másodperc, a harmadból hátra lévő idő. Rajna Miki. Ő ugye egyszer állt őrt a magyar kapuban, akkor 84,48%-on védett. Most pedig 6-ból 6. Keller. Mindjárt jöhet vissza Mihály. Gyorsan tolódni kéne, hogy rendezve legyünk. Így jó, kint van a harmadból a korong. Mihály meg bent van a jégen. És 20 másodperc hátra lévő idő. Tanaka. Kuji. Kuji nagyon jól játszik.
Szerencsére ez nem volt jó korongátvétel Tagakitól. Viszont van még egy lövés. Na legyen már vége ennek a játékrésznek. Ueno szerencsére hátrafelé indul, és amikor Keller ezt teszi vége a harmadnak. Jó harmad ez a magyar csapattól. Sofron végre megtört az átok és gólt szerzett emberelőnyből, vagyis 20 perc játék után Magyarország 1-0-ra vezet Japán ellen a Vigasz meccsen. Mark Mahon egyelőre nem mondhatja azt el, amit az edzőmérkőzés után, a felkészülési mérkőzés után mondott, hogy a magyarok lejátszották Japánt a pályáról, de így is jelentős a fölényünk. Igen, 15-5. A szünetben idősebb Bocsai Gábor elmondta, hogy ukránok, amikor ő beszélt, akkor még nem fújták le a meccset, de az ukránok nyertek 4-3-ra a lengyelek ellen a Divízió 1B osztály úgymond döntőjében, tehát jövőre az ukránok biztos ellenfelek lesznek, és az is biztos, hogy ott nem lehet VB. A japánok és a dél-koreák is az ellenfelünk lesznek, Budapesten sem lehet, hiszen kikötés, hogy egymás kettő évben nem lehet. És még lesz a májusi nagy VB-nek a két kieső. Korongszerzés, Bagosi. Elmegy a bal sarok mellett. 15 lövést küldtünk Fukufuji kapujára az első harmadban, ebből ugye egy lett gól. Ugye a japán kapus így is 93% fölött. Suzuki. Szerencsére eladják, de Bartal is kicsit korán vitte vissza. Nagyon lassan jöttünk le. Lesből. Csere, hogyha gyorsabban eszközlődött volna, akkor elkerüljük ezt a lest, így azonban nem. A japán harmad előtt a buli, Bartal is. Mitamura menne a korongért, de hát ott van Gőz, meg ott van Bartal is. Szerencsére nem történt szabálytalanság. Osawa. Eltelt a bírót. Nem lehetett vidám így a csikos ruhás. Bartal is próbál meglógni ott a palánk mellett Janadoritól, veszélyeztetve. Janadori azon egyszerű módját választotta, hogy rádölt a korongra. Fújtat egy nagyot a hátvéd, a Nippon Piper Cranes játékosa. Egyébként az Ojiból vannak a legtöbben. Összesen 5 csapatból áll össze a japán legénység. Szátó várja a folytatást. Ő is az Oji játékosa. Szirányi tartja bent. Hú! Fukufuji picit mellé nyúlt. Pattant egyet a korong előtte. És úgy hoztuk el a bulit, hogy ha jól emlékszem, akkor centert kellett cserélni, mert a vonalbíró el küldte az első számú centerünket. Ueno tette időközben a magyar kapura a korongot, de olyan gyors, hogy már ő szerzi vissza a középső harmadban. Kawashima lövi most be. Hashimoto jó csellel indul. Azon mód jobbra is teszi, ott van Kawai. Húha, kicsit nem tudtuk, hol a korog most. Keller. Kuji. Rajnavéd szépen a jobb lábával. Kawai tovább. Nagyon megpördült a japán támadás. Kuji. Szerencsére a másik 21-est Vas János találta meg a korongja. Egyedül Kawai marad elől
a japánoktól. Bank. Mizucsinak akad gondja a korong lekezelésével. És Bank az előtt cirkáló játékosunk, aztán Szikorcsin testtel a piros vonalnál megállítja az érkezőt. Mihály Ócsel! Megpróbálta Fuku Fujival együtt átpasszírozni a korongot a gólvonalon. Igen, ez ilyen fasírtos gól lett volna nagyon. De milyen ilyen lövöcsát bemutatta a hátvéd, egy kicsit hintába ültette, és a csellel bement a kapu elé. Gyönyörű mozdulat volt. Figyeljünk! Eléggé ott maradt a japán egyedül. Yamashita vágta végül fölé. De még nem szabadultunk fel. Zárjuk az utat mind a két kapuvasnál. Szélig ott az egyik oldalon próbál beletérni a korong útjába. Bank. No, most végre sikerül kihozni, és meg is lehet vele indulni. Csak Mihály már mióta van bent. De egy remek csellel elmegy, most a fonák mellé. Ebben a harmadban már a második sokat ígérő Mihály mozzanat. Nem kellett hozzá sok, a cselt remekül húzta meg, még holt fáradtan is. Az az igazság, hogy normális esetben ment volna cselére, csak valahogy felmérte, hogy a japán hátvéd legalább ugyanolyan fáradt, mint ő. És egy újabb lövőcsere, újabb. Ott egy fonák! A Nagy Gergő próbálta meg így módon valahogy a kapuba juttatni. A japánok pedig most a kendót hívják segítségül, szegény Mihály. Két nagy cseréje volt, itt lesz egy koronglopás. Ez még Szikorcsiné, és itt indul meg Mihály. Növőcse, át, és utána megpróbálja úgy lábvédővel együtt, majd utána volt még egy. Itt már néz, hogy jaj, hát ez is. Hát itt átvéd meg, teljesen összebénázta magát. Kétszer is belézett középre, hát ha valaki mégis jön. Hát várta, hogy valaki lendületből jön, elé kell tálalni a korongot. Majd, hogy nem ilyen iratlan szabály, valaki rendületből jön elé nyomod, sokkal könnyebb támadást vezetni. Valószínűleg azt remélte, hogy elsőre rosszul látott, hogy nem jön senki, de tényleg úgy volt, és akkor már kénytelen volt egyedül végigjátszani. Bulira várunk, amely majd a japán kapu előtt lesz esedékes. Magyar részről Bartal is. Ladányi talán sikerül. Nem kihozzák a japánok. Ueno. Felövi a magyar harmadba, és utána megy saját korogjáért. De ennyire még ő sem gyors. Ez szép. Bartal is. Középen érkező ember Ladányi! Ha nem esett volna el Ladányi, ki is nézett a bíróra, hogy miért nem fúj. Szirányi, meg itt Ladányi felé, de hát ezt szinte lehetetlen volt megjátszani. Viszont még mindig ott a lehetőség. Ladányi és Yamada küzdelméből a magyar került ki győztesen. Bartal is. Jön segíteni Sofron. Csak az a fányakorok megakadt Kawashima korcsolyái között. De aztán a komoly nehézségek árán is, de japán felszabadított. Ladányi. Lehet indítani. Úgy van, ott van Vas János. Hári jön még vele. Vas János inkább kifelé cselez most. Hári a kapu mögött viszonylag szabadon. Sasaki esik hanyat, és magával rántja a magyart. Na most mit ítél a drága sporttárs? Gyanítom, magyar fog kivinni. Botfogásra nem láttam. Először nyilvánvaló volt, hogy Hárival szemben a szabálytalanság, és a bíró csak a visszajátszást volt hajlandó észrevenni. Lehet, hogy Hári tényleg megfogta a botját. Itt egyértelműen lerántja a magyart a japán. De nem, bocs, rátenyerelt a korongra. Aha. Most láttam, rátenyerelt szándékosan, megjátszhatatlanná tette a korongot egy rövid időre. Így kerültünk tehát ember hátrányba, ilyen ingoványos úton.
Most tehát figyelni kell, nincs mese. Meg kell óvni ezt az egy gólt, amely nem sok, de azért a semminél több. Bozsgai elsőre elhessent a korong fölött. Keller. Megint Keller. Suzuki és Tanaka is belódult a kapu elé, de szerencsére Keller elrontotta. Magosinak kell várni, hogy ne legyen les. Kovács érkezik friss emberként. Kucsi robogott be a magyar harmadba, de szerencsére aztán ott elfogyott a tudománya, így megint sikerül kiemelnünk a korongot. Eltelt a kiállítás fele. Keller. Tanaka. Mizuchi még tovább tudja tenni, megint nála van. Yanadori. Most bizony felálltak. Jön Yanadori, de nem jól találja el, de szerencséje van, Yamashita elé kerül. Haga már nem tudja bent tartani. Jól takarítottunk a kapunk előtt. Kellett. Még van 15 másodperc. Tanaka robog vissza. Ő Rio Tanaka a kettő közül. Vas János csak odaér, úgy van. És még pont nem lett tilos, hisz egy másodperc volt a kiállításból. Az elütés pillanata számít. Minden esetre Vas János jól kalkulált. Hoppá! Pont a magyar tábor előtt ül a nemesebbik felére a bíró. Itt látjuk. Kicsit Yanadori segített neki a művelet végrehajtásában. Na, jöhet a buli. Ott a japán kapu előtt. Nem tudom, lehet, hogy a japán csatár jobban járt volna egyből ott bele, csak kiszorítottabb helyzet. Nem volt visszaállva a lövőszögre. Ez nekünk csak jó, ha nem veszi ezt észre a ellenfél. Szátót állítjuk meg, és lehet fordulni. Átpottogott a korong ladányi botján. Yamada. Jobbra tette Yamada, és ez Japánnál nem igazán jön be. Mihály megint. Az utolsó pillanatban beérték. De nem adja fel, harcol érte. Szikorcsin felé. Még mindig Szikorcsin, inkább hátra. Nem hagyták ugyanis, hogy beforduljon a kapu irányába. Mihály, Szikorcsin. Hári. Yamadát forgatja. Sajnos nem volt pontos a passza. Yamada pontatlan, annyiban volt szerencséje a japánnak, hogy azon módon nem lehetett ugye visszajátszani, mert le sem volt két magyar is. Nagy. Még mindig Nagy Gergő. Most a másik Nagy Krisztián. Jól forgatjuk. Magosi elől próbálják kiütni. Sajnos a harmadból kijött. Horváth is forgat a bal oldalra. Magosi szépen gyorsult fel. Nagy Krisztián. Nem jutott lövéshez Nagy, a másik Nagy Gergő. Horváth. Mindig a tenyeresre fordul, hogy jobban tudjon lőni palánk fele. Kucsi készíti le Kavajnak. Kavaj fennakad. A korong meg kipattan. Túl vagyunk a meccs felén.
már hogyha 60 perc alatt véget ér, és reményeink szerint így fog történni. Ő Yamashita, eddig egy asszisztja van a világbajnokságon. Vas. Egészen pontosan Vas Márton, most már Vas János. Sikerült őt elsodorni, de még féltérden is megtartotta a korongot. Sikerül visszaszereznünk, Kovács. Benk. Yamashita gyötri, de Benk tovább tudja passzolni. Vas János, ravasz kis lövés volt oda a rövid sorok irányába. Tanaka érkezik lendületből, vigyázzunk! Szépen vállal, még fociban is szabályos lett volna. Nem, hogy itt. Yanadori teszi keresztbe. Még jó lehet, Tagaki is érzi, aztán mégsem. Rajnát egy kicsit megtréfelt, hogy ott a rólba bejárónál megpattant a korong, aztán fölé rugott. Lába alatt ment el a magyar kapusnak. Ueno a sarokban. Lett is belőle lövés bizony, Ueno szépen csinálta, hogy visszahozta az alapon a mögül. Rajna meg azt, hogyha már látta, hogy jön a alulról a passz fölfele, az érkező játékosnak nagyon szépen kimozdult a kapujából, tajna lett Vas, és már is jön ki. Haga fejezte be lövéssel. Arról nem beszélve, hogy nem is volt kipattanó. Itt most nem Bernard védett, hanem Rajna. Ebben a harmadban kevesebbet teszteljük Fuko Fujit. De Rajna csak 5 lövést kapott az első játék részben, most ebben a harmadban 4-et ezzel együtt. Fuji forgolódik. 9 lövés több mint fél meccs alatt, ez nagyon jó védekezést takar. Mihály Árpi vezeti végig a pályán. Szikorcsin. Mihály. Benk még bent tartja. Les lett volna, tehát kicsit kicsúszott. Az a sípcsontvédő, amiről visszapontott, az kívül volt. Viszonylag tiszta lövőhelyzet volt, de szerencsére Tanaka mellé durrantotta. Takahashi. Tokai hozzá el végül. Mihály. Magosi lendületből, de már nem tudta Yamada mellett valahogy eltolni. Szép. A lehető legjobb ütemben. Boldogság a nézőtéren. Valakinek lett egy korongja. Úgyhogy minden foga megmaradt. Hát akkor dupla boldogság. A magyar harmadban most több korongvető rosszul van összeillesztve. Az előbb Tokai tréfálta meg, azt megelőzze Rajnát. Bottal akarta kitölni, azért emeltem fel a hangjámat, és közben mamut lett belőle. A lényeg az, hogy valahogy félretolta. Tartalék kapusnak is van már egy védése hatának. Mishikazu Hata eddig még nem mutatkozott be a VB-n. Sajnos még ő sem. Vas. Szünetben majd megmondom, hogy hívja. De titokzatos vagy. Ha mert hogy adásban ezeket nem lehet, tudod már. Kétszer mellé lőttem. Igaz, hogy azóta mi álljátunk meg gólokat lő, és ma már Sofron is betalál. Vas Márton. Nézzük Magosit, meghúzza Keller mellett. Ott a lövés! Vasért föl.
Hashimoto. Ez... Azt néztem, hogy magas bot lett volna, ha sikerül kiugrani. Szélig mehet érte. Vas János. Kawai tűnt fel egyszer csak ott mellette. Janadori. Kucsit állítjuk meg nagyon szépen. Vas Márton nevéhez fűződik ez. Szerencsére nincs felemelt bírói kar, pedig Janadori orra bukott. Tanaka. Kivárt. Elszórakozták, 3-2 volt. A korong nélküli japánok elfelejtettek most keresztbe mozogni. Ezzel megoszthatták volna a magyar védők figyelmét, de hát nekik legyen probléma. Tanaka Go, a japán csapat kapitánya. És a tilos felszabadításunk után most a magyar kapunál a buli. Szirányi. Kovács. Hári nem tud kilépni, Vas János azonban visszateszi elé. Régen voltak fönt a fiúk, így aztán Hári bepöttyintette a sarokba. És mentek cserélni. Sofron tovább Ladányihoz. Bartal is, rajta látszik, hogy friss. Ladányi tovább, Sofron. Szegény Bartal is fordulat vissza. Yamada azonban becsapta őt, viszont meg lehet a korong így. Ilyen hát mögötti passzok, oda nem nézek. Bartal is úgy érezte, hogy jó lesz a Sofronnak. Bartal is megint ott van, Sofron! És nincs meg a második gólja! Hát ezt eltalálja rendesen. A Bartal hát, is tudod, lövőhelyzet. Ha bemegy, akkor gól, tudod. Szikorcsin. Sok ezeket beszoktak bombázni. Ladányi. Ő is be akart. Hát ez hogy jött vissza? Fukufuji! Honnan és kiről? Vagy miről jött vissza ez a... Talán a lassítás majd elárulja nekünk ezt. Plexi összeilleszt? Hát innen észreveszed, akkor ügyes vagy. Ajd! Itt nem találta jól Sofron. Kicsit billegett a pak, az volt a probléma, de Ladányi lövés után hogy került vissza a japán kapu elé a pak? Ez egy ilyen... Ez egyelőre titok marad. No, most se kerül be, pedig nagyon közel volt Mihály. Szikorcs ez az örökké előre bulizásival, főleg ha ezen a bedobó ponton van, és támadó harmadban. Mihály. Valahogy megoldott a Fukufuji. Az elmúlt percek egyértelműen a magyar válogatotté. Ez az időintervallum. Ez nem volt fogásben, tehát nem engedték a magyar játékos botját, hogy letegye Nagy Krisztián a botját kapu elé robbanva. Szélik. Nagy Gergő egy átvétel után azon mód beteszi a harmadba. Vas Márton. Most már Magosi. Picit most egymást zavarták a fiúk. Nagy Krisztián meg Magosi. Három japán is jön. De ilyen sebességgel nyugodtan jöhet. Most viszont jön egy kiállítás is, ami már nagyon nem hiányzott. Szélig ott trancsírozott egyet a hátsó palánknál. Pedig úgy tűnt, hogy már nálunk van a korong, és utána jött az ütközés. Ott tehát elhozza ugye Nagy Krisztián, és közben Szélig, itt az előre bulizása Szikorcsinak, rengeteg ilyet láthattunk tőle. A japánok annyira nem ismerik a magyar center eme szokását. Épp az előbb mondtam, hogy lendületbe jött a magyar válogatott. Szélig kiállítása tehát most ezt a lendületet majd visszaveti. Ugyanígy a harmad végén kaptunk kiállítást az előző játék részben. Akkor sikerült kiimádkozni, hogy ne legyen belőle semmi negatív előjelű esemény. Bízunk benne, hogy most is így lesz. Suzuki nem találta a kettest.
aztán csak tovább teszi. Keller mellé vágódik. Schiele. Vas János, megtréfálja a palánk. Oldalháló, ne jegyen meg senki. Tanaka. Megint egy újabb korongvető volt, ami problémát okozott. Pedig Vas János simán átvehette volna, és utána jó messzire elüthette volna. Ehelyett így jártunk. Fogja Rajna. Pedig ott feküdt rajta gyakorlatilag egy japán. Hiába mérgelődik Suzuki. Kapu előtti szituációban lövést követően 2-1 volt, két japán, egy magyar védő. Nagyon fontos volt, hogy ne jöjjön ki Rajnáról. Schielét meg rálökték egy kicsit, ennél az ismétlésnél lehetett látni a kapusunkra. Egy perc és 8 másodperc van a kiállításból. Kawashima. Yamashita tolta tovább, cserébe visszakapja. Ott nyugodtan elvacakolhat a sarokban. Azóta is Yamashita. Még 40 másodperc, amikor korongot szerzünk. Magosi és Szikorcsin lépett ki. Magosi lövését végzi Fukufuji. A passz nem volt lehetőség a védő miatt, előtte a hosszú lapost. Hát ha vagy bemegy, vagy legalább a belső ember elé érkezik. Nem volt szerencsénk, most emberhátrányos megugrás. Utolsó perc kezdődött a harmadból. 15 másodperc múlva kiegészülünk. Jó lenne megint letudni úgy a harmadot, hogy nem történik semmi. Ugyanezt mondtuk ugye az első játékrész végén is. Megint jégen a bíró. Megint üdvivalgás a nézőtéren ezáltal. Széligtől ellopták a botját. De ez ugye azt is jelenti, hogy Szélig visszatért, tehát kiegészültünk, Bartal is. A bot nélkül. Lehet még lövőhelyzet belőle, 15 másodperc, Bartal is, meg vívérte, fordulásból gyönyörűen tette a jobb alsóra. Fukufujinak két védése, gyors egymás utánban. Három. Mire elmondtam, addigra meg volt a harmadik is. 3,6 másodperc, ilyenkor még a kapust is le lehetne hozni egy lövésre. Még egy belső lövő legyen, hát Rajna inkább iszik. Itt lép ki Magosi, megszerzi Kawashimától a korongot. A back Szikorcsinra figyel, őt blokkolja. Egy az egybe ott marad Magosi és Fukufuji. No, lesz-e még lövés belőle? Nem tudtuk elhozni a bulit, így aztán nem. Viszont kijelenthető, ami már az előző harmad végén is kijelenthető volt. Csak ugye most már 40 perc telt el a mérkőzésből, hogy Magyarország Sofron góljával továbbra is 1-0-ra vezet. Hogy amelyik csapat nyer, az a harmadik. Tök mindegy, hogy alapjáték időben hirtelen halálba vagy büntetőkkel teszi ezt. Nagy Gergő. Az első lövésünk elkocog a balvas mellett. Ajándékkorong lett volna. Magosi nem kért belőle sajna. Kawai. Ucsi. Rá akarta húzni Rajna lábára, megint kötény. Hátulról kapott most kötény. Úgyhogy hihetetlen sebességgel száguldozik továbbra is. És ez is egy védés volt, bár nem látszódott, belenyúltak Rajna orra előtt. Kawai. Gőzüldözi a korongot ott a falánk tövénél. Most végre nála van. Egyelőre nem tudunk kiszabadulni saját harmadunkból. Na most megtörtént mindez. Bartal is kis hián ki is léphetett a koronggal. Erre mondják, hogy korszerű, kevés húzásos akció lett volna.
Ladányi már a passz előtt benézett, hogy kit indítson, hogy hova. Kawashima. Hagához teszi. Két back játszik össze, egyenlőre még csak a saját kapu mögött. Kawashima. Most már Osawa. Most már meg... ide eladta ezt. Osawa. Kovács. Még mindig három magyar veszélyeztetett. Kovács, mellé megy a fonák. Megnyugtatóbb lenne azt látni az eredményjelzőn, hogy Magyarország-Japán 2-0. Vagy ezt lefújáskor. Egyelőre be kell érnünk ezzel az egy gólos előnnyel. Nagyon érdekes, bár még van ebből a találkozóból hátra, Koreától kapjuk a legtöbb gólt. Négyet. 5-4 lett, de az csak ilyen bónusz beírás. Akkor lenne ugye igazán faramúci a helyzet, hogyha Korea esett volna ki. Mert akkor legyőzöd az első helyzetet, és kikapsz a búcsúzótól. A britektől 2-t kaptunk, olaszoktól 2-t, kazakoktól csak. És a legkevesebb gólt a kazaktól kapod, úgyhogy majd a japán meccset majd hozzáírjuk. Mondjuk nagyszerű lenne a válogatottnak, Rajnának, hogy bocsa a záró meccsen. Shout out. Egyelőre megmarad. Kuji. Hiába lendített Kawai, addigra elhozta a korongot Nagy. Nagy Gergő. Vasmárton. Megint Nagy. Hoppá! Bizony, hogy kivették a lábát. Tanaka go. Ez nagy esés volt. Minden szempontból igaz. A bíró pedig mondta Tanakának, hogy go, Tanaka, go a büntetőpadra. Két bíró összeütközött, és ez egy... Ez nem a bírók napja. Saját magát kiállítja. Hát ilyen is ritkán van. Két bíró összeütközött, kár, hogy nincs meg ez a felvétel. Óriási volt. Tanaka tehát kivonva a forgalomból, viszont a korong nincs meg nekünk egyelőre. Vasmárton. No most lendülhetünk támadásban. Sofron cirkál elől a kéknél, Bartal is. Bent vagyunk a harmadban. Fölé vágódik, Buri lesz. Mihály volt a kísérletező. Bartal is megy a bulihoz. Az első számú csatártrió mellett ugye bent van Mihály, valamint Vas Márton. Ez a megszokott ötös. És nem úgy megszokásból, de eladták a korongot. Mi több Rajnának rá kell tenyerelnie, mert feltűnik ott Yamashita. Japán tehát emberhátrányban kiharcol egy bulit a magyar kapu előtt. 1 perc és 24 másodperc van egyébként hátra Tanaka kiállításából. Vas Jánosnak kéne megoldani a korong elhozatalt. A direktben nem is sikerült, de most már talán birtokoljuk a korongot. Vas János. Ez bármilyen furcsa emberelőny. Igen. Elment belőle egy perc, úgyhogy nyomtalanul szinte. Na, talán realizálunk valami felállást. Vas János lövése. Nagy. Nagy elindul befelé.
Tokai van hátul a kék vonalon. Szikorcsin! Nem volt rossz lövés. Kukufujiro egy kicsit felperdült, de aztán még tovább tudta ütni. Hári. Tokai jön érte. Vas Jánoshoz pöccinti. Hári. Elindult ám valami forma. Hári. Nagy. Szikorcsin ki fog lőni. Végül Nagy lőtt mellé. Gyönyörű passzolgatás volt, járt a korong. Japánok csak nyomozták. Szikorcsin. 12 másodperc, újabb lövés kéne. Hári. Tokai lövi el hátulról. Kézzel irányított korong lesz. Vissza kellett ütnie, mert félt, hogy a japán játékos, aki blokkolt, ráront tulajdonképpen. Ha voltak biztató momentumaink, ezzel együtt az ember előnyt nem sikerült gólra váltani. Gyönyörűen járattuk itt a korongot. Bartal is a bulinál. Most Benkel és Kovácssal van bent. Jó a védekezés. Benk. Belevágta Kellerbe. De még mindig ott lehet Kovács. Benk védi Fukufuji. Nagyot fogott. Megint ezek a visszapasszok, kapáslövések. Ha lehetne, akkor fölfele lőjünk. Roppant mód megnyugtató lenne egy második gól. Nincs meg a korong, és kiállítást tesz most a magyar csapatból. Annak ellenére Rajna remekül csinálta, hogy ott közbeszúrt a Nagybárdal. Nagy Krisztián a kiállított. Most tehát Japán próbálkozhat emberelőnyben. Nem lesz nyugodt két perc, az valószínűsíthető. Hát ilyenből van a meccsen több tucat. De ezt most észrevett a bíró. Ez különbözteti meg attól a másik 11-től. Ez túl könnyen megadta. Igen. Nem kellett volna kinevetni, amikor lehuppant. Nem tudjuk, hogy ő volt-e. Kihúztunk. Ez a részidőnk tehát jó. Bank zavart. Fuji, ő továbbra is veszélyes, de szerencsére most túl hosszan húzta meg a cselt, kijött a harmadból a korong. Jön Vas Márton, a korong meg megy. Zélig, bevetődve, bravúroson. És mint a felirat is mutatja, eltelt a kiállítás fele. A közönség meg. Nagy Krisztiánt. Folybá tűnik, hogy most Japán megoldja a felállást. Mizuchi tolja tovább. Haga. Jó a blokk, de kellett. Tanadori. Ő csúszott előre, és próbálkozott egy kapáslövéssel. Nem megy ki, Haga még jókor reagált, megint nála van.
Erre most jól figyeltek a védők. Mizucsi próbálkozott közvetlen közelről, miként most is. Tanadori. Vannak meleg pillanatok, ott határozottan kell a kapu előtt védekezni. Haga. Le az alapvonalon túlra, megint Mizucsi maradott. Lőjük már. 10 másodperc múlva egészülünk ki. Haga. Haga keresi az utat a kapu felé. Mizucsi megint. Tanadori ebben a pillanatban jön, nagy a korong, meg elmegy a balvas mellett. Rajnának is van szerencséje, hála a jó égnek. Ez most nagyon kevésen múlt, de megúsztuk. Posgai testtel, Tokai, Vas János. Úgy van, lehet cserélni. Nagy Krisztián ugye pihent a büntetőpadon, ő küzd meg a korongért. Sofron. Nagy Krisztiánt elütik, ebből is kiállítás lesz. Palánkra, trancsírozás érjára 2 perc. Változik tehát a kép, pedig alapvetően ember hátrány után most ember előnyt játszhatunk meg. Haga lesz a kiállított. Most nézzük ezt a japán helyzetet. Volt ennél komolyabb is. Itt megy el, ez volt a vége. Ez kötény volt egyébként. Hát valahol átcsúszott. Na most viszont ember előnyben vagyunk. De jó lenne már az a gól. Sofron. Meg kell küzdenie a korongért, mert elcsúszott elsőre az ütője alatt. Az előző most... ember előnyben nagyon jól járattuk a korongot, az gólt ígérő. Megvan. Megint jó a blokk, Ladányi. De lassú volt az a korong, ki fogják ütni a japánok, bizony. Hosszú a passz. Egyelőre lemondhatunk a felállásról. Mihály. Eladja. Elment a kiállítás fele. Úgy látszik az érdemi rész a második percre marad. Hári. Vas János. Szikorcsin. Váltás Hárival. Vas János. Hárihoz tolja. Ott van Szikorcsin, levágódik Nagy Gergő, ez is lejön Fukufujiról. Pont nem ütőre jött lábbal, még magá le kellett rúgni, de az elég volt a kapusnak, hogy visszajön a rövid sarokra. Addigra összeszedte magát. Tokai megint kijön. Lehet érezni, hogy az ember előnyökben mennyivel több helyzet van mindkét oldalon. Nagy Gergőnek nem jó. Janasita fordul vele. Rajna. Jajaj, Szikorcsiné végül. Nem akarta megfogni ember hátrányban, ne legyen ott buli. Értető volt. Vas János, még egy gyors roham. Ebben a pillanatban visszajön a japán. Nagy Krisztián orra előtt megy el. Nem sikerült át góra váltani az előnyt. 8 perc, 33 másodperc, egészen pontosan átralévő idő. 1-0 még az első harmadban lőtt Sofron góllal. Logikus, hogyha nem lövünk még egy gólt, akkor valahogy kapott nélkül kell megúszni. De a védekezésünk tényleg az utolsó 3 meccs igazán remek. Kazakok ellen, olaszok ellen. Most is. Nem tudja kitenni Rajna. Volt ott egy japán a környéken. Így érezte biztosnak. 11 és fél harmad alatt 3. Ha kiveszed a 2 utolsó helyzetet, a brit és a koreát, akkor 11 és fél harmad alatt 3 kapott gól. Ez parádés. Úgy tűnik tehát, hogy Csernomáz ezt a kérdést megoldotta a csapattal.
Most féltettük a... Most a szurkolók, a csapatot, a... Jaj, a védelem nem az igazi. Tanaka teszi hátra, Rajna fogja, és gyorsan el kell onnan takarítani a japánt, mielőtt komolyabb gondot okozna. Ez a jellegi kapus tevékenység plusz védelem, ez már az A csoport alsó szintjét simán eléri. De ebből lehetne építkezni előre felé. Igen, és a védelemben is azért több ember is bontogatja szárnyait. Tanaka. Mihály indulhat belőle, Benk jön vele. Most Benknél van. Mihály felé. Talán jobb lett volna visszajátszani. Mihály. Én, amit dicsértünk, védekezés, hogy három kapott gól, egy idat, viszont csak négy lőtt gól. Ugyanúgy 11 és fél harmad alatt. Valamitől vereség lett a vége, például a kazakok ellen. Oda a japánok a lehet, hogy most ellen, bocsánat. Lehet, hogy a japánok most egy kapott góllal kikapnak. Nem tudom, Pisti, van-e idő az All-Star csapat beolvasására? Kapus Denis. Ha megkaptad ettől a helyes leányzótól, olvasd. Keller a hátvéd, Savchenko a másik hátvéd, csatárok, Iannone, Starchenko és Mihály Árpi bekerült az All-Star csapatba. Az MVP Iannone, az olasz. Aki kivégzett minket. Most a korog menekült ki. Még 6 perc és 46 másodperc. Ennyit kéne kihúzni a bronzéremig. Ez így ugyebár tilos felszabadítás. Nem baj, legalább lehet egyet szusszanni a közvetlen hajrá előtt. Erre Bólint Rász irányi is. Oszava hozza el, Keller. Most lövi csak el, Rajnáról lejön. Schiele nem fért hozzá, fogták a botját. Kovács a bal oldalon. Rossz helyre teszi. És ebből most baj lehet. Egy az egyben a japán Rajnával, nem tudja eltenni Mitamura. Gyönyörű védekezés, nincs büntetés, büntető sem. Kovács szúrod a jókor. Lábbal is tudtuk tartani velük a lépést, pedig ez nem volt annyira jellemző az elmúlt időszakban. Hári korongja nem pontos. Vas János jelzi, hogy lemenne. Szerencsére sikerült eszközölni a cserét, mi több Nagy Gergő. Remek paszt kapott. Nagy Gergő a kapu közvetlen előterében. Posgai lőtte oda be. Nagy Krisztiánnal most az összjáték. Nagy Gergő bevetődve, így sem sikerült tovább tennie Bizucsi. Visszaér Nagy Krisztián. Lehet. Iram most. Magosi üldözi a korongot. Mizucsi. Lenyargal az alapvonalon túlra. Nem volt igazán pontos szerencsére a visszatett korongja Suzuki-nak. Magosi csap egyet oda, kicsorog a harmadunkból, ez így jó. 5 perc sincs már hátra. Ueno pontatlan, Tanakát dolgoztatta meg. Kucsi. De lendületbe hozta magát. Ilyenkor, na mindjárt folytatom. Tanaka, megint Kucsi. Jó ablok, szélig vetődött bele. Kucsi nem hagyja annyiban. Befelé ne cselezzünk.
parttal is rossz helyre vitte Kawai lövése. Hát amikor ennyire nem megy a csapatmunka, akkor jönnek az egyéni alakítások. Például az előbb Kuji próbált meg egy hosszú vágtát. Még overdoznál is gyorsan. Ez nem volt szabálytalan? A sérülés miatt meg lefújják. De nem adott kiállítást egyébként. Nem. Tanaka volt a rossz fiú. Bartal is próbál lábra állni valahogy. Neki vágódott a palánknak a magyar. Ez még az előző helyzet volt. Csernomász beszélgetett el a bíróval, hogy mégis Mikét gondolta, hogy ez nem volt kiállítás. Tavaly 6 ponttal lettél harmadik, most van 7-ed, és még nem biztos, hogy harmadik vagy. És lehet, hogy 10 ponttal leszel. Jobban szétszakadtam. Tavaly az osztrákok 10 ponttal feljutottak. Most, ha nyerjük a meccset, 10 pontunk van, de nem jutunk fel. Vagy talán nem is volt olyan csapat, amely az összes meccsét elveszítette. Nem volt. De az osztrákok 10 ponttal feljutottak. Mi, ha nyerjük, 10 ponttal csak harmadikak vagyunk sajnos. De több pontunk van már biztos, mint az előző évben volt. Nincs meg a buli. Lassan odaérünk a közvetlen hajrá időszakához. Tokai megy érte. Ott van Yamashita is. Kié lesz? A miénk, jó van. Kovács. Jól húzza meg a bal oldalon. Még mindig Yamada van a hátán. Jól csinálta Kovács Csaba. Hári. De szép fordul. Ezt szerintem Forsbergtől tanulta, már egy klubban vannak. Hári. Hári egy kis leckét ad korcsolyázó tudásból a japánoknak, akik persze nem korcsolyáznak rosszul. Jó, csak tartotta most az időt, még azért Hári a cserére lemenve megnézte, hogy mennyi idő van hátra. Rajna. Posgai. Talán hozzáfér a koronkhoz. Nincs meg. Most már igen, nagy. Magosi lövi el távolról. Beleléptük az utolsó 2 percbe. Magosi beszélget el Fukufujival. 1 perc és 58 másodperc a hátralévő idő. Most a buli a japán kapu előtt. El tudjuk-e hozni? Sajnos nem. Keller. 3 japán indul előre. Kawai. Les. Így lehet. Kawai még húzott egy cselt a kék vonal előtt. Ez alatt valamelyik társa már beért a harmadba. Itt van Kawai. A magyar harmad előtt lesz a buli. Bartal is. Nincs meg a korong. Sato. Hagához teszi. Haga belövi. A japánoknak sincs már sok idejük vacakolni. Igencsak céltudatos jégkorongot kell bemutatni. Ladányi.
Sofron. Bartal is. Ez jó, ott tartjuk a japán harmadban a korongot. Kawai. Lent marad egy magyar, a bírók egyelőre nem állítják meg. Most igen. A japán kapu mögött tápászkodik a magyar fiú. Most elég Sofron. Sok sérülésünk van az előbb a másik sarokban. Bartal is, majd Sofron. Ezt a sort akarják szétzilálni a japánok. Sofron a száját tapogatja. Most már jobban ott van. Ott a magas bot, hát ez magas bizony. Bot. Ezt ki kellett volna küldeni a japán játékost, van hátra 70 másodperc. Milyen jól hangzott volna, hogy azt per ember előnyben játsszuk le? Sőt, ha vérzett volna, akkor még többet is kapott volna, de most azért nem játszott volna, mert akkor reménykedtünk volna, hogy alapjátékidőben megnyerjük. Időkérés? Hát logikusan. A japán pad kér időt. 1 perc és 10 másodperc a hátra lévő. De rövidesen előtérbe kerülhet Fukufuji visszavonása a pályáról. Keller érkezik a folytatásra. A magyar harmadban a buli, és úgy tűnik, hogy Fukufuji már nem is jön vissza. Na majd visszajön, a gólt kapnak. 6 japán mezőnyjátékos próbálkozik, tehát Tanaka a bedobó pontnál. Kié lesz a buli, roppant fontos. Beng nem tudja megszerezni. 1 perc van hátra a mérkőzésből, 1-0 ide, Keller. Belövi a sűrűbe, Beng, rá a palánkra, okosan. Fontosabb az idő ölése ilyenkor, mint sem. Hogy... Na most lehet menni! Szikorcsin próbálkozna kilépéssel, Keller állta jól az útját, de még Beng megpróbálhatott volna lecsapni a korongra. Jönnek a japánok, de már csak 40 másodperc. Vas nem tudja kiütni, na talán Beng bevetődve. Még mindig veszélyben vagyunk. Beng, most rá lehet tenni a palánkra, úgy van. Mi több, Vas János megy is a korongért. Egy csel visszafelé, ne feledjük, üres a japán kapu. Vas János remekül tartja, meg Vas! Kap. Hát ez... Vas János a vasat találja el. Ez a lövés leblokkolva. Magosi, ezt is blokkolják. Vas János nem tudja betenni. De már csak 5 másodperc. És ebben a pillanatban vége. Meggyertük Japán ellen ezt a presztízs mérkőzést, ezt a vigasz meccset. Rajna lehozza kapott gól nélkül, és végül is elég volt az a bizonyos Sofron gól, az az ember előnyből szerzett gól még az első harmadban. 1-0 a vége. Ja, Rajnának volt már ugye világbajnoki meccse, de ez az első, amikor a teljes találkozót hibátlanul lehozza világbajnoki összecsapáson. Sietetlen, hogy Sofron, aki 4-ből 4 meccs nem tudott betalálni, most lő egyet az 5. percben emberelőnyből, és az bőven elég volt. Bőven természetesen, ez költői túlzás, de elég volt ahhoz, hogy megnyerjük ezt a meccset, és egy nagyon fontos harmadik helyen gazdagodjunk. Így aztán a magyar válogatottnak úgy van 10 pontja, hogy tavaly az elegendő volt a feljutáshoz, most a harmadik helyhez. És utólag kiderült, hogy kicsit sokba került az a Korea elleni hosszabbításos büntetős vereség. Itt 33-18 vannak... volt a kapura lövés végül nekünk.